Ez a harcmezők krónikái. Képzeld el, hogy egy békés balkáni faluban élsz a 15. században. A földeket műveled, az állatait gondozod, és azt reméled, hogy a fiaid egyszer átveszik a gazdaságot. Egyszer azonban idegen hivatalnokok érkeznek. Listákat készítenek, kérdéseket tesznek fel, összeírják, majd kiválasszák a legerősebb és legegészségesebb fiúkat. A családok sírnak, könyörögnek, tiltakoznak, de mind hiába. A gyermekeket elviszik. Sokan közülük ezután soha többé nem láthatják szüleiket. Ezekből a fiúkból évekkel később a világ egyik legerősebb birodalmának elit katonái lesznek. Fegyelmezett harcosokká válnak, akiknek megjelenésük hallatán még a királyok és hadvezérek lába is megremegett. Ők voltak a janicsárok. Történetük egyszerre szól tragédiáról, hatalomról, hűségről és árulásról. Egy olyan katonai szervezetet alkottak, mely évszázadokon keresztül rettegésben tartotta Európa nagy részét, végül pedig saját, túlzottan nagyra nőtt hatalma miatt pusztult el. Ahhoz, hogy megértsük a janicsárok szerepét, először az Oszmán Birodalom felemelkedését kell megvizsgálnunk. A 14. és 15. század során az oszmánok egyre nagyobb területeket hódítottak meg. A Balkán jelentős része az uralmuk alá került, és a szultánok egyre nagyobb hadsereget igényeltek a háborújukhoz. A korabeli világban a legtöbb uralkodó nem rendelkezett állandó hadsereggel. Háború idején nemeseket, zsoldosokat vagy helyi harcosokat hívtak fegyverbe. Az ilyen seregek azonban gyakran megbízhatatlanok voltak. Sok katona inkább a saját érdekeit nézte, mint az uralkodóét. Az oszmán szultánok ezért valami egészen különlegest akartak létrehozni. Olyan katonákat, akik kizárólag nekik engedelmeskednek. Olyan harcosokat, akiknek nincs más ura, családja vagy kötelessége, csak a szultán szolgálata. Így született meg a devsirme rendszere, melyet a magyar történelemben gyakran gyermekadóként emlegetnek. Az oszmán hivatalnokok időről időre végigjárták a birodalom keresztény területeit. A családok általában 8 és 18 éves fiai között válogattak. Mindig csak a legtehetségesebbnek és a legerősebbnek tűnő gyermekeket vitték magukkal. Kiválasztás szigorú szabályok szerint történt. A túl fiatal vagy túl idős gyermekek nem feleltek meg az igényeiknek. Ha csak egyetlen fiúgyermek volt, akkor őt gyakran meghagyták a családnak. A cél nem egyszerűen a hadsereg létszámának növelése volt. A birodalom a legjobb fiúkat akarta megszerezni magának. A család számára azonban ez igazi tragédia volt. Fiúknak ez az esemény életük legnagyobb traumáját jelentette. Elszakították családjuktól, anyanyelvüktől, a vallásuktól és az addig megszokott világuktól. Gyakorlatilag egy teljesen új élet kezdődött számukra. Az első évek rendkívül nehezek voltak. A fiúkat török családokhoz helyezték, ahol megtanulták a nyelvet, az iszlám vallást és az oszmán szokásokat. Ezzel párhuzamosan folyamatosan figyelték őket. A hatóságok felmérték intelligenciájukat, a fizikai képességeiket és a jellemüket. A legtehetségesebbnek lehetőségük volt magas állami tisztségek betöltésére is. Akadtak olyanok, akikből hivatalnokok, vagy akár kormányzók, vagy nagyvezírek lehettek. Sokan mások, a többség azonban katonai pályára került. Belőlük váltak a hírhedt janicsárok. A kiképzésük kegyetlenül szigorú volt. A parancsnok való engedelmesség mindenek felett állt. A fiataloknak fejleszteniük kellett önuralmukat és növelni a kitartásukat. A kiképzők nem egyszerűen katonákat akartak nevelni, hanem olyan harcosok létrehozása volt a cél, akik hajlandóak akár az életüket is feláldozni a szultánért. Rengeteget gyakoroltak, megtanultak különböző fegyverekkel bánni. A tapasztaltak megosztották velük háborús élményeiket. Mire valódi ütközetre került sor, pontosan tudták, mire számíthatnak. Janicsárok életének minden részletét pontos szabályok irányították. Nem házasodhattak és nem alapíthattak családot. Nem élhettek úgy, mint a hétköznapi emberek. A testület tagjai egyfajta katonai testvériséget alkottak. Ez a rendszer hihetetlenül hatékonynak bizonyult. Miközben Európa számos országában még mindig feudális seregek harcoltak, az oszmánok már egy professzionális hadsereg magját építették fel. A janicsárok rendszeres fizetést kaptak,
folyamatos kiképzésben részesültek, és egész életüket a katonáskodásnak szentelték. A kortársak hamarosan felfigyeltek rájuk. A nyugati utazók beszámolóiban gyakran szerepeltek a janicsárok rendkívüli fegyelmezettségéről szóló történetek. Más seregekben gyakoriak voltak a fosztogatások, a részegeskedések és a fegyelmi problémák, a janicsárok híresek voltak szigorú rendjükről. Ez azonban nem azt jelentette, hogy bajszívűek lettek volna. A csatatéren rendkívül kemény ellenfélnek számítottak. A birodalom legfontosabb hadjárataiban rendszerint az első vonalakban harcoltak. Jelenlétük gyakran eldöntötte az ütközetek kimenetelét. A janicsárok különösen fontos szerepet játszottak a lőfegyverek korai alkalmazásában. Amikor Európa egyes hadseregei még főként kardokra, láncsákra és íjakra támaszkodtak, az oszmánok már jelentős számban alkalmaztak muskétákat és más tűzfegyvereket. Ez komoly előnyt jelentett számukra. A janicsárok szerepe különösen Konstantinápoly 1453-as ostromával fort össze. A bizánci birodalom fővárosa évszázadokon keresztül szinte bevehetetlennek számított. Hatalmas falai meghódítására számos hadsereg próbálkozott sikertelenül. Aztán a birodalom élére új szultán került, a fiatal második Mehmed, aki elhatározta, hogy véget vet a több mint 1000 éves birodalom történetének. Az ostrom első szakaszában heteken keresztül óriási ágyukkal rombolták a falakat. A védők hősiesen álltak ellen, de a kitartó ostrom fokozatosan felőrölte az erejüket. A végső rohamban először a kevésbé értékes csapatok támadtak, majd amikor végül megnyílt az út a város belseje felé, a janicsárok indultak támadásra. A harcok véresek voltak és kegyetlenek. A város utcáin káosz uralkodott. Mire a nap véget ért, Konstantinápoly oszmán kézre került. A keresztény világ sokáig legyőzhetetlennek hitt bástyája elesett, és ebben a korszak legmodernebb tüzérsége mellett a janicsárok is kulcsszerepet játszottak. A következő évszázad során az oszmán birodalom tovább terjeszkedett. A janicsárok nem csak a Balkánon és a Magyar Királyság területén harcoltak, hanem Afrikában és Ázsiában is. A magyar történelem szempontjából különösen tragikus Mohácsi csatában is fontos szerepet játszottak. 1526. augusztusában II. Lajos magyar király serege nem tudta feltartóztatni első Szulejmán hatalmas haderejét. A csata néhány óra alatt eldőlt. A magyar sereg megsemmisítő vereséget szenvedett, a király pedig menekülés közben életét vesztette. Az oszmán terjeszkedés azonban itt sem állt meg. Néhány évvel később egészen Bécsig jutottak, azonban ellátási nehézségek, a veszteségek és a közelgő tél együttes hatására a szultán végül visszavonult. Az európai uralkodók egyre nagyobb aggodalommal figyelték az eseményeket. Sokak szemében a janicsárok az oszmán katonai erő megtestesítőivé váltak. Legendák és rémtörténetek terjedtek róluk. A nevük félelmet keltett még azokban is, akik soha nem találkoztak velük. A hírnevük nem volt alaptalan. A janicsárok hosszú időn keresztül a világ egyik legjobb katonai alakulatának számítottak. Fegyelmük, kiképzésük és szervezettségük sok ellenfelüket felülmúlta. Ám a történelemben kevés olyan intézmény létezik, amely örökké megőrzi eredeti formáját. A janicsárok sem jelentettek kivételt. Az évszázadok során egyre nagyobb hatalomra tettek szert. A katonák rájöttek, hogy nélkülük a szultánok nehezen tudják fenntartani uralmukat. Ez pedig önbizalmat és politikai befolyást adott nekik, ami fokozatosan megváltoztatta az egész rendszert. A korábbi szigorú szabályokon lazítani kezdtek. Komoly fordulat volt a janicsárok házasodási tilalmának feloldása is. Emellett kereskedhettek és üzleteket nyithattak. Egyre többen inkább gazdasági és politikai előnyöket kerestek, mint katonai dicsőséget. A létszámuk pedig folyamatosan nőtt. Sokan már nem a régi Devshirme rendszerből kerültek ki. Egyesek egyszerűen megvásárolták a tagságot, vagy kapcsolatok révén jutottak be a janicsárok közé. Ennek hatására a minőség fokozatosan romlott. Már nem csak a legjobbak szolgálhattak benne. Már volt vesztenivalójuk, ott volt a feleségük, az üzletük. Így már nem úgy harcoltak, mint amikor a sereg volt a családjuk is.
A hajdani elit alakulat lassan kiváltságos érdekképviseletté vált. A janicsárok idővel beleszóltak az állam irányításába is. Ha egy szultán nem tetszett nekik, lázadást szerveztek. Ha egy reform veszélyeztette a kiváltságaikat, fellázadtak ellene. Több uralkodó is megtapasztalta a haragjukat. Voltak szultánok, akiket megfosztottak a tornyuktól. Másokat meggyilkoltak. Az egykor hűséges elit hadsereg fokozatosan az állam egyik legnagyobb problémájává vált. Eközben Európa sem maradt téten. A katonai technológia folyamatos fejlődésen ment át. Új taktikák jelentek meg. Modern hadseregek alakultak ki. Az oszmán vezetők közül sokan felismerték, hogy reformokra van szükség. A janicsárok azonban ellenálltak szinte minden változtatásnak. Féltek attól, hogy elveszítik kiváltságaikat és befolyásukat. Emiatt rendre megakadályozták a hadsereg modernizálását. A birodalom egyre nagyobb hátrányba került a nyugati hatalmak katonai fejlődésével szemben. A 18. és 19. századra már egyértelművé vált, hogy a régi rendszer fenntarthatatlan. Az oszmán birodalom vezetői tudták, hogy valamit tenni kell. Végül egy elszánt uralkodó vállalta a kockázatot. Második Mahmúd szultán felismerte, hogy a janicsárok létezése veszélyezteti a birodalom jövőjét. Tudta, hogy nyílt összecsapásra kerülhet sor, ha változtatni akar, de nem hátrált meg. 1826-ban új katonai reformokat jelentetett be. A janicsárok pontosan úgy reagáltak, ahogy korábban is. Lázadni kezdtek. Ezúttal azonban valami más történt. A szultán előre felkészült. Hűséges csapatokat vont össze, és megszerezte a vallási vezetők támogatását is. Amikor a janicsárok fellázadtak, a kormányzat nem hátrált meg. Az összecsapás gyors és véres volt. A lázadókat laktanyáikba szorították. Az ágyuk tüzet nyitottak az épületekre. Sok janicsár azonnal meghalt. Másokat elfogtak és kivégeztek. Akadtak, akik menekülni próbáltak, de kevés sikerrel. A több száz éves testület gyakorlatilag egyetlen nap alatt megsemmisült. Az esemény később szerencsés eseménynek nevezték el. A név különösen ironikus, hiszen ezrek számára tragédiát jelentett. Az oszmán vezetés azonban úgy vélte, hogy a birodalom megmenekült egy veszélyes és túlzottan befolyásos szervezettől. A janicsárok története ezzel véget ért, legalábbis hivatalosan. Az emlékük azonban velünk él. Európa és Közel-Kelet történelmében egyaránt mély nyomokat hagytak. Sokan ma is vitatkoznak arról, hogyan kellene megítélni őket. Egyesek szerint a Devshirme rendszer kegyetlen emberrablás volt, mely családok ezreit szakította szét. Mások úgy vélik, hogy számos fiú olyan lehetőséghez jutott, amelyről származási helyén soha nem álmodhatott volna. Az igazság valószínűleg összetettebb. A janicsárok egyszerre voltak áldozatok és kiváltságosak. Egyszerre voltak elhurcolt gyermekek és a világ egyik legerősebb katonai elitjének tagjai. Egy olyan rendszer termékei, melyek egyszerre tudott könyörtelen és rendkívül hatékony lenni. Talán éppen ezért olyan lenyűgöző a történetük. Kevés katonai alakulat mondhatja el magáról, hogy évszázadokon keresztül meghatározta kontinensek sorsát. Kevés szervezet emelkedett olyan magasra, mint a janicsároké, és még kevesebb bukott akkorát, mint ők. Az a fiú, akit egykor elkeseredett szülei mellől vittek el egy távoli balkáni faluból, talán soha nem sejtette, milyen jövő vár rá. Lehet, hogy egyszer Konstantinápoly falainál harcolt. Lehet, hogy Mohácsnál állt csatasorba. Talán a szultán palotáját őrizte, vagy a birodalom határait védte. De bármit is tett, a sorsa egy biztos. A janicsárok története nem csupán a háborúkról szólt, hanem arról is, hogyan képes egy birodalom embereket formálni, felemelni, és ha hatalom útjába áll, elpusztítani. Talán ezért emlékszünk még évszázadokkal később is rájuk. Köszönöm, hogy velem tartottál, és ha tetszett, akkor jelezd kérlek egy lájkkal. Ha szeretnél hasonló történelmi tartalmakat hallani és látni, örülök, ha feliratkozol.